Thomas és barátai. A makulátlan múlt. Mesélő Csankó Zoltán. Egy vadonatúj gőzmozdony robogott keresztül Szodor szigetén. Nagyon izgatott volt, és nem akart elkésni. Pontos vagy, dicsérte a kövér ellenőr. Thomas és Percy jól megnézték a nagy gőzmozdonyt. Roppant elegáns volt. Ez itt Arthur, mondta a kövér ellenőr. Vagonokat fog tologatni, és teherszerelvényeket húzni. Örülök, hogy találkoztunk, pöffentette Arthur udvariasan. És makulátlan a múltja, tette hozzá a kövér ellenőr. Mi az a makulátlan múlt? Suttogta Percy. Az, hogy még sosem csinált semmi rosszat, felelte Thomas. A három mozdony nem sokára együtt dolgozott. Thomas és Percy lögdöste a vagonokat. Tudták, hogy nem lenne szabad, de olyan jó móka volt. Gyere te is, Arthur! Nevetett Thomas. Nem, köszönöm, szusszantotta az új mozdony. Még sohasem rosszalkodott. Arthur első munkája az volt, hogy eltoljon egy sor vagont a piacra. A vagonok dalolni kezdtek. Tuttu, kész, hol van itt az ész? A gyümölcs meg fog rohadni, mert túl lassan mész. Micsoda modor, fújtatott Arthur. Ettől Thomasnak csintalan ötlete támadt. A kövér ellenőr nem szereti, ha a vagonok énekelnek, mondta. Szólnod kell nekik, hogy hagyják abba. Köszönöm, Thomas, mondta Arthur. Úgy lesz. Örült, hogy ráncba szedheti a teherkocsikat. Úgy sem tudja megakadályozni, hogy énekeljenek, nevetett Thomas. Arthur vidáman pöfögött át a vidéken, amikor a vagonok megint énekelni kezdtek. Kit-kat, egy csiga megelőz, nagyon lassú vagy, kár beléd a gőz. Nincs éneklés, töffentette Arthur. A vagonok azt tegyék, amire utasítják őket. A vásott vagonok méregbe gurultak. Ha nem énekelhetnek, majd jól megleckéztetik Arthurt. Majd mi megmutatjuk neki, hogy nem parancsolgathat nekünk, vihoráztak. Arthur hidakon küzdötte át magát, és alagutakon szuszogott keresztül. Megmászott egy magas dombot is. Úgy sem érsz utol minket, nevettek a vagonok. Hú-hú-hú-hús! De nem sejtették, mi lesz ebből. Duck megállt a hegy lábánál lévő kereszteződésnél. Arthur vezetője behúzta a fékeket, de már túl késő volt. Összetört gyümölcsök repültek szalaszét. Arthur bosszús volt. A makulátlan múltja romokban hevert. Tüttüt! Micsoda felfordulás! Pöfögte Thomas. A kövér ellenőr nagyon mérges volt. Itt meg mi történt? A vagonok énekeltek, mondtam nekik, hogy hagyják abba, de túl erősen toltak. Kérem, uram, az én hibám. Thomas elmondta a kövér ellenőrnek, mit csinált. Arthur, a múltad még mindig makulátlan. Neked viszont, Thomas, segítened kell összetakarítani ezt a felfordulást. Megérkezett Harvey a mentőszerelvénnyel. Látta, hogy itt bizony sokat ennivaló. Mindenki keményen dolgozott, Thomas pedig elszállította a megrakott kocsikat. Este Arthur kéményéből kitisztították a rákenődött gyümölcsöt. Sajnálom, hogy megtréfáltalak, mondta Thomas. Köszönöm, hogy elmondtad az igazat, felelte Arthur. A makulátlan múlt talán arra való, hogy folt esessen rajta, mosolygott Thomas. Amit le lehet mosni, de egy barátság többet ér, mondta az új mozdony.